Autóban rejlő lóerőket, nagyváltan... Mindig hajsz fel a gépzetőt! Az laza. Kis Cellux, az jó lesz az. Van nálam rágó, nem kell. Évszagra nyúl az évad. Azt, hogy mondjuk, hogy megjön az adrenalin-bomba, szépen fölébred mindenki. És hát meg is őrülve győzelemmel tudja befejezni a történetet, hogy Jézus tovább jutott Zentai Attila! És egy pontnál tudott menekülni! Meglépett a sarkardja elő! Ugyebár azt már említettem volt, hogy alapvetően a szint kör teljesítő pillanatnak a jobbik kör számít. Tehát ebből a szempontból adódott az, hogy Zentai Attila most ezt a dolgot tudta vinni, és hát szenzációs szemegyönyörködtető autózás volt ez a sztori, így adjuk neki! Öcsém, miről maradtál le? Hölgyeim és uraim, köszönjük szépen! Nagy Pisti most annyiban maradt alul, aki megérdemli a tapsot, hogy nagyon szélesen autózott, az egész pályát kihasználta, lecsúszott az érintési pontokról, az egész